Arany János, Toldi. Első ének. Nyomó rudat félkezével kapta vala, Buda felé azzal utat mutatja vala. Ilosvai. Ég a nap melegtől, a kopár szik sarja, tikkadt szöcske nyájak legelésznek rajta. Nincs egy árva fűszál a tors közt kelőben, nincs tenyérnyi zöld hely nagy határ mezőben. Bogják hűvösében 10-12 szolga hortyog, mintha legjobb rendin menne dolga. Hely pedig üresen vagy félig rakottan, nagy szénás szekerek áldogálnak ottan. Ösztövér kútágas, hóri horgas gémmel, mélyen néz a kútba, és benne vizet kémel. Óriás szúnyognak képzelni valaki, mely az öreg földnek vérit most szíja ki. Vállunál az ökök szomjasan delelnek, bőgölyök hadával háborúra kelnek. De felült lackó a béresek nyakára, nincs, ki vizet merjen hosszú csatornára. Egy. Csak egy legény van talpon a vidéken, meddig a szem ellát puszta földön, égen. Szörnyű vendégoldal reng araszos vállán, pedig még legénytól sem pehelyzik állán. Széles országútra messze, messze bámul, mintha más mezőkre vágyna a határól. Azt hinni az ember, élő tilalomfa ütve általutnál egy csekély halomba. Székacsém, miért állsz ott a naptüzében? Lád a többi horkol bogja hűvösében, nyelvel a kuvasz is földre hengeredve, a világért sincs most egerészni kedve. Vagy sohasem láttál olyan forgószelet, mint az, aki mindjárt megbirkózik veled, és az utat nyalja sebesen haladva, mint a füstokádon nagy kémény szaladna? Nem is. Nem is azt a forgószelet nézi, mely a hamvas utat véges végigméri. Túl a tornyon, melyet porból rakott a szél, büszke fegyvercsillog, büszke hadseregkél. És amint sereggkél szürke por ködéből, úgy kell a sóhajtás a fiú szívéből. Aztán csak néz előre hajolva, mint a szíve lelke a szemében volna. Szép magyar leventék, aranyos vitézek, jaj, bekeservesen, jaj, bebúsan nézlek. Merre, meddig mentek? Harcra, háborúba? Hírvirágot szedni gyöngyös koszorúba? Mentek itt tatára, mentek itt törökre, nekik jó éjszakát mondani örökre. Hely, ha én is köztetek mehetnék, szép magyar vitézek, aranyos leventék. Ilyen forma Toldi Miklós gondolatja, mely sovárgó lelkét mélyen szántogatja. És amint fő magában, amint gondolkodik, szíve bubánatban összefacsarodik. Mert vitéz volt apja, György is, álnok bátyja. A királyfi mellett nőtt fel, mint barátja, s míg ő béresekkel gyűjt kaszál egysorban, gőgösen henyél az a király udvarban. Itt van immár a had, Lacfi nádor hada. Itt kevés hadával Lacfi Endre maga. Délcegen megüli sárga paripáját, sok nehéz aranyhím terheli ruháját. És utána nyalka, kolcsagos legények, tombolván alattok, cifra nyergümének. Nézi Miklós, nézi, dehogy veszi észbe, hogy a szeme is fáj az erős nézésbe. Hé, paraszt, melyik út megy el itt Budára? Kérdi Lacfi hegyként, csak amúgy félvára, de Toldinak a szó szívébe nyalik. És olyan döbben rá, hogy kívül is hallik. Hm, paraszt én, emígy füstölög magában. Hát, ki volna úr más széles a határban? Toldi György talán?
A róka lelkű bátyja ki Lajos királynál fenn a tányért váltja. Én? Paraszt? Én? Amit még ez szóhoz gondolt, Toldi Györgyre szörnyű nagy káromkodás volt. Azzal a nehéz fát könnyedén forgatja, mint csekély botocskát, végignél ragadja, hosszan, egyenesen tartja félkezével, mutatván az utat, hol Budára tér el. S mintha vassá volna karja maga válva, még csak meg se rezzen a kinyújtott szálfa. Nádor István látja Toldit a nagy fával, és elámul rajta mind egész hadával. Ember ez magáért, lacfimod. Akárki, nos, fiúk, birokra, hadd lássuk, ki áll ki? Vagy ki tartja úgy fel azt a hitvány rudat, amelyel mutatja-e suhanc az utat? Szégyen és gyalázat, zúg, morog mindenki, egy paraszt fiúval mégsem áll ki senki. De ki vinna bajt az égi háborúval, szélveszes, zimankós, viharos borúval? És ki vinna Isten tüzes haragjával, hosszú kacskaringós istergő nyilával? Mert csak azt kössön ki Toldival, ha drágas nem megunt előtte Isten szép világa. Jaj, keserves annak, aki jut kezébe, meghalt anyjának is visszarig ölébe. Elvonul a hadnép hosszú, tömött sorban. Toldiról beszélnek az egész táborban. Mindenik mond neki, nyájasat vagy szépet, mindenik derít rá egy mosolygó képet. Egyik így szól. Bajtás, miért ne jössz csatára, így legénynek, mint te, ott van ám nagyára? Másik szánva mondja. Szép öcsém, be nagy kár, hogy apád parasz volt, s te is az maradtál. Elvonul a tábor, csillapul maraja. Ezt a szélel hordta, azt a port akarja. Toldi meg nagy búsan hazafelé ballag, vaskos lábnyomától messze reng a parlag. Mint komor bikái olyan a járása, mint a barna éjfél szeme pillantása. Mint a sértett vatkan fú veszett dühében, csak nem összeroppan a ród vas kezében.